Tavalyi évben volt egy olyan videóm, ahol elég rendesen kaptam a pofámra a kommentelőktől, mert összemertem hasonlítani a Triumph Tigert, ugye a Triumphnak a Tour Enduro crossover jellegű motorját a Yamaha 09 Tracerrel és a BMW 1250 GS-sel, mivel ez az utóbbi kettő a legnépszerűbb Magyarországon, és pont nálam volt egy Tiger, így listába vettem azokat a dolgokat, hogy melyik gyár milyen olyan kényelmi felszereltségekkel és technikai fejlettséggel rendelkezik bizonyos áron, amit egy felhasználó esetlegesen igényelhet. És akkor én elég rendesen összehasonlítottam főleg a két kategória társat, a Tigert meg a 09 Tracert, és a Tracer tulajdonosok azok marhára fel voltak háborodva, legalábbis egy részük, akik nem szeretik bevallani azt, hogy a pénzükért igazából kaphattak volna egy jobb motort is. Nézzük, hogy a tavalyi évben melyek voltak ennek az előd modell Tracer 09-nek azok a fajta problémái, amelyeket én felsoroltam, és összehasonlítva a konkurenssel azt mondtam, hogy lenne hová fejlődni. Én legalább nagyon utáltam, hogy kesztyűbe alig érem el a kulcsot. Mert oda besüllyesztették a francba, tehát ahhoz, hogy betud, ilyen mélyen van a kulcs, nézd meg, hogy ott a mély, hol ide be kéne nyúlni, mindig ki kell fordítanod a kormányt egy kicsit balra, hogy hozzáférj a kulcshoz. Kapásból, ami mondjuk egy hátrány, és utáltam is, amikor Traceren volt, hogy igazából a mostani korhoz képest nagyon jelentéktelen kicsi a műszerfala, és nagyon gagyi a menürendszere, ami ráadásul nehezen kezelhető. Ez az egyetlen kis görgő van itt, amit kesztyűbe marha nehéz kezelni, mert nyomkodni kell a gombot, ez az Enter választó, hogy benyomod és kattan, és onnantól kezdve pedig görgetni kell. Nagyon kicsi, kevés a menürendszernek a választhatósága, mégis nehezen tudott megtalálni benne az olyan dolgokat, hogy azt mondod, hogy aktiválod benne a kormány markolt fűtést. A Yamahának igazából a menürendszere az nagyon silány. Ugye az a lényeg, hogy menet közben tudjál állítani egy plexi magasságot, és ne kelljen azért megállnod, stb. Ez egy műanyag kis csipesz jellegű dolog, ami igazából egy éves motor, és majdnem leesik. A lényeg az, hogy megfogod a csipeszt, összenyomod ezt a részét, és akkor egy kézzel vagy tudod állítani, vagy nem. Egyébként kicsit feszül, meg szorul, tehát billegtetni kell. Aprónak kinéző, de nem annyira apró, olyan komfort kiegészítő, amikor te egy túramotort veszel és hosszabb távon mész, akkor minden rezonanciától meg akarsz szabadulni. Hát ebbe a Yamaha mérnökei nem segítettek, mert ide tettek egy sportmotor lábtartót, ami jó kis recés, de nincsen gumirozása, és amikor van egy rezonancia, akkor nem csak a kezed kezd el rezegni egy Yamahán, hanem a lábad is. Ebben nincs ülésfűtés, csak mondom. Ülés, magasság, állítás. Erre plusz alkatrész van, tehát hogyha ez neked nem kell, akkor ezt el kell tenned a dobozba, zsebre, vagy a garázsba el kell rakni, mert egy olyan hülye megoldást alkalmaztak, hogy marad a zsebedbe egy vasdarab, hogyha te állítani akarod mondjuk egy alacsonyabbra, és az akkor nem fér el sehol, és nincs egy tartója. Nézzél meg egy Yamaha gyári nyerget, amit így nem tudsz megállapítani, de amikor lehúzol vele 500 vagy 1000 kilométert, én lementem vele az Adriáról oda-vissza, és azon folyamatosan zsiborgott a seggem. Tehát amikor 1000 hangya mászik a seggedbe, és most a két motor itt van, és ha megnézed, főleg az első keréknek a benzinkuton való pumpálása a problémás, hagyományos megoldás van, nem tudom, hogy látjátok-e, ott van a szelepsapka, ott kéklik. Mire rábúzizod a kis megoldást, hogy akkor ott maradjon és fújjál levegőt, egy gumifékcsővel, ami azért jó, mert amikor elmész hegyre túrázni, és nyomogatod, akkor sokkal előbb fel tud puhulni az első hátsó fék egy hegyi lefele menetben, amikor nagyon sokat mész, mert egész egyszerűen a gumifékcsővel mindig szarabb lesz egy extrém körülmények között a fékhatás. Amíg egy Traceren kézzel tekergeted itt a hátsó rugóstagot, és próbáld eltalálni, hogy most 5-öt tekerek, vagy 6-ot, vagy most honnan indultam, mert nem tudom, mert elfelejtettem. Első futamú feszítés vagy állítás, akkor gyakorlatilag jön a szokásos villáskulcs csavarhúzós módszer, mert erről nem akarnak leszokni, hogy minden motorosnak a zsebében van mindig villáskulcs meg csavarhúzó, mert egyébként nem. A Traceren, és mindegy, hogy MT-09 Tracerről beszélünk, vagy sima MT-09-ről, egész egyszerűen a Yamaha 8 év gyártás alatt beleszart abba, hogy ez normálisan működjön. 4-5 ezres fordulat alatt nem tudsz váltani gyorsváltóval fölfelé teli gázon, mert azt érzed, hogy le fogod törni a váltókart, mert egész egyszerűen nem működik. Vagy a szenzor normálisan, vagy a mechanika nem váltja el. Nézd meg, hogy néz ki egy gyorsváltó. Mekkora egy bumszli az MT-09 Traceren. Nem tudtak egy olyan finom hangolást csinálni a gázreakcióra, hogy azt tud mondani rá, hogy barátságos. Ezen egy kicsit rakoncátlan, alul hatalmas nagy gázt ad, és a gázreakciója se pontos. Kezdeném a nem annyira fontos dolgokkal, hogy miket változtatott a Yamaha ahhoz képest, amit én kritizáltam. Nagyon nem tetszett az, hogy nagyon mélyre kellett nyúlni a
elindításhoz a sluszkulcsot nagyon mélyre kellett bedugni, és nem is tudtál egy normális kézvédős kesztyűvel vagy bütyökvédős kesztyűvel hozzáférni. Változtatott a Yamaha, teljesen máshol tették a gyújtáskulcsot, és már is el lehet érni. Ami nem változtattak, pedig kellett volna, egy kicsit módosítottak, nagyobb lett egy kicsit az irányító, menü irányító görgő, finomabban is megy, de a klikkelhetősége az még mindig túl érzékeny, és előfordulhat, hogy ránézel kesztyűbe, és teljesen más menübe lépsz be, mint ahogy akarsz, mert tovább görgetsz egyel. Ez még mindig nem a legtökéletesebb megoldás. Úgy, ahogy a plexi magasság állítás sem az, még mindig ez a csipeszes megoldást alkalmazzák, amit alig bírok egy kézzel még mindig mozdítani. Nem értem, hogy ezt miért nem módosítják, ezerféle motoron, ezerféle jó megoldás van, a Yamaha itt még nem lépett előre. Viszont amivel sokat lépett előre, illetve egy új fejlesztése a Yamahának, ez a tavalyi modellen nem volt, az az, hogy amikor tempomattal mész, és el kell engedni a tempomatot, akkor jellemzően rányomsz ugye egyet a fékre, meghúzod a féket, és akkor kezd el lassítani, és hogy ne kelljen a féklámpát villogtatnod, egy úgynevezett negatív gázkar állást beleraktak, tehát tolni is lehet a gázt, a másik irányba el lehet mozdítani egy fél centit, és ezzel tudod kioldani a tempomatot. Egy nagyon jó megoldás, mert nem kell villogtatnod a féket, hogyha valaki épp mögötted jön, akkor nem hiszi azt, hogy büntetőfékezel vagy vészfékezel. Biztos vagyok benne, hogy a Yamaha, meg általában a gyárak mérnökei, azok nyomon követik a motoros fórumokat, és nézik azokat a fajta elégedetlenségeket, felhasználói elégedetlenségeket, amit aztán leülnek és hoznak egy döntést, hogy változtatni kell rajta, és ilyen egyébként az első ülés anyaga is, teljesen más anyagokból van, mint a hátsó, sokkal puhább és kellemesebb tapintású, mint az előd modellen volt, panaszkodtam is rá, hogy mint a tűpárna olyan volt a seggem rajta, teljesen más érzet ez az ülés, érezni rajta, hogy kicsit ilyen puhább. Az utassal annyira nem foglalkoztak, annak maradt a tavalyi megoldás anyagban is, meg keménységben is, de a vezető komfortban egyértelműen előre léptek. Amit az előd modellnél hiányoltam, viszont az új modellnél megkaptunk, a gumírozott lábtartó, hogy a rezonanciát levegye a lábról, ami továbbra sincs, az az ülésfűtés, amit nem értek, hogy miért, ez egy nagyon hosszabb távú túrára használható motor, ahol elképzelhető, hogy olyan időjárási körülmények között mész, hogy nem lenne rossz egy ülésfűtés. Amit viszont módosítottak, az a ülés magasság állítási mód, tavaly egy ilyen kis fém alkatrész megmaradt, hogyha te más pozícióba állítottad az ülést. Igaz, hogy nem egy olyan húda nagy kényelmetlenség, mert egyszer beállítod magadnak, és valószínű egy túra folyamán nem nősz meg hirtelen, hogy át kéne állítani az ülés magasságot, de azt le kellett tárolni valahova, elrakod, elhagyod, és amikor adod el a motort, akkor hiányzik egy alkatrész, kellemetlen, rendelni kell, stb. Most abban módosított a gyár, hogy az ülés magassági állítást egy műanyag konzolnak az odébb helyezésével lehet állítani, de még mindig megmarad egy kis plusz alkatrész. Most az alacsonyabb ülés pozícióban van, láthatjátok ezt a távolságot itt, és ez itt egy külön gumilapka, hogyha megemelném az ülést és ide előrébb kerülne, akkor az a gumilapka megint a kezemben marad. Annyi előnye van, hogy nem kell polcra pakolni, mert összenyomható és elfér az ülés alatt, tehát nem veszik el. Apró dolog, de azért komfortos tud lenni, hogyha kifele áll a szelep. Ugye a Tigernél mutattam, hogy már a tavaly akár hány előtti modellen, hány évvel ezelőtti modellen kifelé állt. Itt a Yamaha még mindig nem foglalkozik azzal, hogy könnyen lehessen guminyomást ellenőrizni. Túlélhető történet, úgy, hogy túlélhető az, hogy ezen még mindig nincs fémfékcső, csak gumi. Egy csomó motornál már fémfékcsővet alkalmaznak. Túl nagy melegben, nagy terhelésnél, főleg amikor hegyi menetbe mész és túlfékezed a motort, akkor egy fémfékcső azért tud abban segíteni, hogy a féknyomáspont az ideálisabban megmaradjon. Marha jó a fék, addig, amíg mondjuk nagy tempóról kell nem olyan hú, de sokat fékezgetni. Itt Magyarországon nincsenek akkor hegyek, nem tudtam kipróbálni, de majd azok, akik a hegyen használják, meg megírják, hogy a fékhatás az változik-e, vagy sem. Ami látványosan változott, és kritizáltam is az előd modellnél, hogy túl kicsi és kevés információt ad a műszerfal, hát ezt most megduplázták, két nagyobb műszeregységet látsz, de még mindig túl bonyolult a kezelése. Itt külön két gombbal kezeled a műszerfalat, meg itt külön egyet, tehát 3 gombbal lehet kezelni a menürendszert. A Triumph megoldotta egy joystickkal, meg egy enter gombbal. Nem értem, hogy miért kell ezt túl bonyolítani. Ráadásul az a fajta, nekem halálom az olyan menürendszer, ahol nem belépegetsz a menübe, mondjuk kifele meg jobbra húzkodva egy kart, vagy gombot, vagy tekerentyűt, vagy bármit kilépegetsz, hanem külön a menüponton belül az exiteket kell keresni. És mindig további hülyeség, hogy ami nagyon fontos lenne, hogy esetlegesen menet közben azonnal tud kapcsolni, mondjuk a kormánymarkot
fűtés, ami benn van a motorban, és menürendszeren belül kell kurkászni. Na most, amikor túrán vagy, jön egy eső, elázol, szárítanád a kesztyűre, stb. Külön félre kell állni, hogy a menürendszerben megtaláld a kormány markolat fűtés gombot. Ezt egy Tigerbe már évekkel ezelőtt megoldották egy külön gombbal a kormányon, hogy azonnal kibe több fokozatba tud állítani a kormány markolat fűtést. Nem értem, hogy a Yamaha miért nem lopja el ezeket a jó megoldásokat, amelyek egyébként a maximálisan felhasználó barátok lennének, mert egy menürendszerből kapcsolni egy kormánymarkolat fűtést egy állatság, egy hülyeség, egy túl bonyolult történet, úgy, ahogy a 3 gombos kezelés is, hogy van egy módgomb, egy léptetőgomb, egy csavargatógomb, a csavargatógombból az egyik felületről át tudsz lépni a másikra, tehát igazából fölöslegesen bonyolítják. BMW, Ducati, Yamaha még mindig nem értik a lényegét ennek a fajta menürendszernek, hogy a felhasználó barátság lenne a lényeg, hogyha te soha az életben nem láttál egy ilyen motort, akkor leülsz elé, akkor 2 perc alatt saját magad megtanult kezelni, ne az, hogy idevész, és akkor még a Kirut is leültettem a motorra, hogy kell kapcsolni, és mondta, hogy fú, ha régen ültem előtte, már elfelejtettem. Tehát ne kelljen már megtanulni egy menürendszert, legyen logikusan felépítve. A Triumphtól kell lopni az ötleteket, ezt már mondtam tavaly is a Yamahának, de ettől függetlenül nagyon sokat fejlődött a műszerfal, abból a szempontból nagyon jó és nagyon tetszik, hogy ezen a műszerfal egységen 4 külön adatot te saját magad kihelyezhetsz, mind a 4 külön adathalmazt, te állítod, hogy te mit akarsz azonnal látni, és az mindig fix marad, leveszed a gyújtást, visszarakod, akkor is mindig azt a 4 adatot látod. Ez azt gondolom, ez nagyon nagy előny és nagyon nagy előrelépés egyébként a Yamahánál. Össze-vissza lehet itt állítgatni a kipörgésgátot, itt látjátok, hogy TC1, nagyon sok mindent lehet állítani. M1, 2, illetve hosszan tartva kiírja, hogy off, és akkor ki van kapcsolva a kipörgésgátló, a mód kapcsoló, át tudod változtatni a módokat, 4 féle vezetési mód van, 4, 3, 2, 1, minél kisebb a szám, annál agresszívebb a motor, illetve ami nagyon nagyot fejlődött, és ami nagyon nagy előrelépés, az, hogy most már nem csak mechanikusan állítható az első-hátsó rugós tag, hanem ilyen hibrid megoldás, hogy félig tekergethetős, az előfeszítés, a rugófeszesség tekergethetős, de a csillapítása az már elektromosan állítható innen a műszerfalról. Végre előrelépett a Yamaha be. Ezt abszolút kritizáltam tavaly, hogy miért nem lehet ezt normálisan állítani. Amit még mindig nem értek, hogy egyébként az első kajaba futóművet, azt is félig lehet állítani, tehát a keménységét állítja, a rugócsillapítást még mindig szerszámmal kell állítani, miért nem lehet egy kézi tekerentyűt oda tenni, hogy ne kelljen külön szerszámért bóklászni, hogyha te épp elmész mondjuk, mit tudom én, 6 országgal odébb, az egyik országban tök jó minőségű aszfalt van, a másikban tök szar, és akkor azt mondod, hogy jó, ez szétrázza a belemet, mert ott, ahol én használom, ott kemény futóművel lehet használni a motort, ott, ahova megyek, ott meg lágy kellene, mert mit tudom, több 100 kilométeres szarút vár rám, ehhez külön szerszámokat kell előpakolni, ahelyett, hogy lenne egy kézi kis tekerentyű, de mondom, megint csak pozitív előrelépés az, hogy félig már elektromos legalább a történet, hogy lehet már a keménységét, puhaságát több fokozatba állítani a műszerfalról. Amit az előd modellnél elég rendesen kritizáltam, és valóban nem tetszett, hogy nagyon kemény volt a gyorsváltókar működése, óriási erővel kellett húzni, és 5000-es fordulat alatt nem is volt hajlandó működni. Az az érzet van az embernek egy előd modellnél, hogy húzkodod a váltókart, a gyorsváltót ugye gázkar elengedés nélkül, és 5000-es fordulat alatt, mint a letörne a váltókar, és inkább sajnálod, visszaengeded a gázt, és hagyományos módon váltasz. Nagyon sokat lépett ebbe előre a Yamaha, most már érzékenyebben vált a váltó, kisebb fordulatszámon is már marha jól működik, viszont amit még mindig nem értenek, hogy a gyorsváltónak nem csak az a lényege, hogy a gyújtás megszakításra, gázkar elengedés nélkül pattintsa bele a sebességet, hanem hogy ez gyorsan megtörténjen, és ehhez, hogy gyorsan megtörténhessen, rövid váltókar út lenne szükséges. Más modelleknél kb. 1/3 ekkora úton vált a váltókar, nézd meg mekkorát mozog, tehát nem értem, hogy ennek ekkorát kéne mozdulnia, és már is sebességváltásnak kellene történnie. Óriási nagyokat kell húzni,
Nyilván azokat fogja inkább zavarni, akik nagyon nagy tempóval gyorsan váltanak és nagyon gyorsan pakolják a sebességeket, vagy aki esetlegesen egykerekezik. Próbáltam egykerekezgetni vele, és megint ugyanabba a fajta kellemetlen érzésbe kerültem, hogy nem tudom 2-esből 3-asba váltani, mert máshogy áll a váltókar, máshogy áll a lábam, húszkodnám bele, és nem tudok akkorát feszíteni pont a lábammal, hogy bevegye a 3-ast, és azért le kell rakjam, el kell roncsam az egykerekezést. Nyilván nem mindenkit fog érdekelni, sőt nagyon keveseket ez a fajta hiba, de ettől függetlenül nem csak itt jelentkezik, hogy kellemetlen a hosszú váltókar út, hanem sima túrázáskor is. Amiben sokat fejlődött a motor, az a kanyaríthatósága. Már elég erős tempónál is marhán stabilan kanyarodik. Még mindig nem tud extrém nagy tempóval stabilan menni, mert még mindig hajlamos arra, hogy beinog még a legkeményebb állításokkal is. Illetve nagyon nagy tempós egyenes futásnál satszolom, hogy a túl nagy és meredek kézvédő kar miatt olyan 200-tól jön egy olyan kormánylibegés, ami nem marad abba. Ez a motor kb. Tud 220-230 között menni, elméletileg, de gyakorlatban csak ilyen 200 fölött tudsz menni egy kicsivel, mert folyamatosan jár a kezedben a kormány, és önkéntelenül, ahogy megmozdul, el fogod engedni a gázt. Az a baj, hogy ezen egyébként egy kormánygátló sem segít, mert a kormánygátló hirtelen kormánycsapkodást tudja megfogni, az enyhe kormánylibegést azt nem, mert maga a szelepelés úgy van állítva, hogy a hatalmas nagy csapódást fogja meg, úgyhogy igazából azt nem tud orvosolni, ezt a fajta jelenséget, ezt az enyhe libegést. Ez meg lesz. Nyilván azt fogja zavarni, aki szeret 180-200 körüli tempóval néha utazgatni. És hát ami ennek a motornak a legnagyobb problémája volt, nem csak a trészereknek, hanem a 09-eknek is, sima MT-09-eseknek is, az a marha nagy rezonancia. Ezen a motornál már csökkent. Tehát az a jó hír, hogy nincs olyan erős rezonanciája, mint az előtt modellnek. Ez marha nagy előny, mert rendkívül zavaró egy hosszú távú túra motornál, hogy könnyékig elzsibbadsz. Megosztóak a tapasztalatok, sokat olvastam utána magyar meg külföldi fórumokon, hogy azok vannak, akik panaszkodnak a rezonanciára, vannak, akik nem. Kanyarodás képzése jó pár előtt modell, meg ez a modell is volt már nálam az idei évben, és felváltva nyilatkoznak a tulajdonosok. Szerintem egyébként azon múlik, hogy ki milyen tempóval használja. Nagyobb tempónál jobban kijön a rezonancia. Ami nagyon sokat javult, és csillagos ötös lett, az a gázreakció. Még trészeren és MT-09-en ilyen pontos és érezhető finom gázreakciót nem éreztem. Végre előrelépett ebben a Yamaha, hogy annyira jól kezelhető lett a motor, nem dadog, akármilyen alacsony, közepes, magas sebességtartományban, bármilyen sebességfokozatban mész, indulsz, nem az van, hogy húzod a gázt, és akkor zökög-lökög a motor, meg kellemetlen érzés, mert nem érzed, hogy hol kezd el fogni a gázkar. Perfekt, csillagos ötös. Egy ilyen motornál, amely alapvető fontosságú a marha jó szélvédelem, ez megint csak jól sikerült a Yamahának. Végre egy olyan hatalmas nagy plexit tettek, olyan íveltséggel, hogy tudod állítani a magasságot, igaz, hogy nehézkesen egy kicsit, de ha egyszer beállítottad, azért nem nősz meg menet közben, tehát nagyjából úgy fogod használni, de marha jó szélvédelme van. Legnagyobb tempóig 200-nál is nagyon jó szélvédelme van, nem kap bele oldalt sem a szél, tehát nem csak az a lényeg, hogy a fejed fölött eldobja a szelet és berázza a sisakodat, hanem mondjuk egy textil jacky, ami lazában áll rajtad, az mondjuk a válban elkap-e a szél, és nem kap el ott sem, tehát várról is letereli a szelet. Ez óriási nagy előny, amikor valaki 150-200 között akár egy autópályán húz egy kövéret, mert siet valahová a német autópályától kezdve bárhol, ahol ennyivel megy, és nem rázza szét. Nagyon-nagyon tudja rontani a komfortot, amikor berázkódik egy textil jacky. Ennél ilyen szélvédelemmel, ezzel a szélvédővel nem fog előfordulni. És jöjjön az, amiért a legtöbben szeretik ezt a motort, és elnézik ezeknek a modelleknek azokat a fajta hibáit, amivel rendelkeznek, akár ez a modell, akár az elődmodell, az a brutális, marha nagy ereje, ami van, az nem, hogy megmaradt, még kezelhető, finomabb és még vagányabb lett, holott maradt 115 lóerő, nem tudom, mit változtattak rajta, nem kaptam meg a gyári specifikációját, hogy a motorblokkot átdolgozták-e, más tesztekben biztos, hogy leírták, de egy biztos, olyan mocskos ereje van,
hogy azt mondod, hogy csak egy 900-as motor, de nagyobb köbcentis motorokat le tud pipálni. A 115 lóval bátran mellé lehet állni 150-160 lovas hasonló kategóriás túragépeknek, nem fog elmaradni, legalábbis 150-ig gyorsulásban biztos, hogy nem. Olyan bődületes, iszonyatos ereje van, gyári kipufogóval olyan hangja van, hogy nem is akarsz rávenni másfajta kipufogó dobot, mert jó, mély, morgós hangja van, és marha nagy előny, hogy amikor hajnalban elindulsz, éjszaka érkezel, akkor nem fognak megutálni a szomszédok, mert halk kultúrált járása van a motornak, de oda vered neki a tüzet, akkor viszont üvölt alattad a kipufogó dob, és iszonyatosan jó sportos hangja van. Elfelejtett, hogy túra endurón ülsz, mert olyan szinten üvöltős, gázreakcióban, agilis, marha jó gyorsuló motor, hogy én el is hiszem igazából, hogy a felhasználók elnézik azokat a fajta negatívumokat cserébe azért, amilyen bődületes erőt kapnak ettől a motortól, mert az viszont más kategóriás, olyan 900 köbcenti körüli kategória társaknál, crossoveres társaknál nem elérhető. Nincs ilyenfajta agresszivitása és bődületes gyorsító képessége egyiknek sem, mint a Tracer 09-nek. Üzenném az olyan motor tulajdonosoknak, akiknek esetlegesen nem tetszik az, hogy a Dodorshow videó csatornán egy motorról elhangzik olyan információ is, hogy esetlegesen a kategóriatársakhoz képest, vagy az ártársakhoz képest egy motornak a tulajdonságai miben szarabbak, mint a másik motoré. Ne rám sértődjetek meg, hanem nézzétek meg, hogy máshol, más márka, más típusa, ugyanazért a pénzért, vagy hasonló összegért, milyen komfortosabb vagy jobb megoldásokat ad, milyen technikai felszereltséggel több, mint a te motorod. És amikor én ezt kimondom, hogy egy másik motor milyen felépítményben, vagy milyen komfortban, vagy milyen menettulajdonságban jobb, akkor ne rám sértődjél meg, hanem gondolkodj el azon, hogy amit te kifizettél, akkor neked az megérte, az a fajta komfort, amit te kapsz, az neked megfelelő-e, az a fajta felszereltség, az neked megfelelő-e, vagy esetlegesen igényeltél volna többet, ami a konkurensnél ugyanolyan pénzért megvan. És akkor ne azt mondd, hogy a Dodor egy pöcs, mert elmondta, hogy az én motorom más motorokhoz képest szar, mert alapvetően minden motorról minden információt elmondok, ha jó, ha rossz. És mivel van összehasonlítási alap kategóriatársakkal, ezért nem tudok más tenni, mint összehasonlítani, hogy egy motor milyen tulajdonságban rosszabb vagy jobb. Nagyon szépen szeretném megköszönni a Rodeo Ride 34-nek, Kirú Laci barátomnak, hogy rendelkezésre bocsátotta ezt a 09 Tracert, mert nem a Yamaha importőrt érdekelte az, hogy ti így sokan megnéznétek egy 2022-es új Tracer 09 GT tesztet, hanem a Kirú barátomat, úgyhogy ha netán ilyen motort szeretnétek venni, vagy kipróbálni, mert benn van a tesztmotor flottájába, akkor menjetek föl a Rodeo Ride 34-nek a weboldalára, és nézzétek meg, mikor van szabad időpont. Próbáljátok ki, mert érdemes. A videóban szereplő motorhoz a Motul a 7100 10V40-es full szintetikus motorolajat ajánlja. A motorodhoz való Motul termékeket megtalálod a motul.hu weboldalon, használd az olajkeresőt.